Kérem, találja meg a szobrocskát, és azt is, aki ellopta. Minden tőlem telhetőt megteszek, Mr. Langford, de ehhez szükségem lesz arra, hogy a lehető legpontosabban elmondjon minden részletet. Pár éve, amikor Egyiptomban jártam, Kairóban, a régiségpiacon megpillantottam egy Anubis szobrocskát. Azt mondták róla, hogy legalább 2000 éves, és állítólag a szakkarai lépcsős piramis egyik mellékfolyosójában találták. Be volt biztosítva. Szerencsére igen. Mikor vette észre a betörést? Ma reggel, amikor lementem kávét főzni. Hallott valamit az éjjel? Zajt, mozgást? Semmit. Mélyen aludtam. Egyedül tartózkodott a házban. Igen. Van bármi elképzelése arról, ki tulajdoníthatta el? Nos. Szerintem többen is szemet vetettek a szoborra. Először is az öcsém, Daniel. Tudja, szerencsejátékfüggő, és jókora tartozása van. Az egyik szülinapi bulin még meg is jegyezte, hogy ezért szép kis summát kapna az ember. Tegnap nálam járt, pénzt kért kölcsön, de sajnos nem tudtam adni neki. Aztán itt van a takarítónő, Iris Hale. Gyakran csodálta, de tegnap, miközben arról a polcról törölte a port, ahol a szobrocska állt, szinte megbűvölve nézte. És végül az üzlettársam, Richard Whitmore. Pár napja felvetette, hogy bocsássuk árverésre, mert az a bevétel megmenthetné a céget. Én természetesen nemet mondtam. Szóval, 3 ember is jó okkal vágyhatott rá. Körbenézhetnék az ebédlőben is? A szobrocska ott pihent, annak a szekrénynek a polcán. Most már minden világos a számomra. Valóban tudni szeretné a tettes kilétét, Mr. Langford?